Sziasztok mindenkinek, és szép jó reggelt kívánok! Ma július van, beköszöntött tényleg a nagyon-nagyon meleg, és ezzel kezdetét veszi a Miket ettem júliusi első része, a mai reggelim, illetve amiket vettem a pékségbe, egy nagy pizzaszelet holnap reggelre, ketten esszük a párommal. Jó, a csokoládé! Egy hotdog, Vivike már evett belőle, páromnak estére egy hamburger, nekem estére egy pizzaszelet, és 2 vajas kifli. Na most mondom akkor a dolgot. Amikor ti ezt a videót látjátok, már régen túl vagyunk rajta, de hogy holnap nem lesz itthon senki. A nagy helyzet az, hogy ma már nincs itthon Marci, tegnap elment Zánkára, az Erzsébet táborba, ugye megnyerte az iskolája ezt a hetet, pénteken jön haza, tehát ő ott van egész héten. Ebből kifolyólag mi is úgy döntöttünk, hogy kicsit kimozdulunk a párommal, úgyhogy Vivikét lepasszoljuk anyukámhoz 2 vagy 3 éjszakára, úgyhogy ma van az utolsó nap, mielőtt holnap megyünk kirándulni Budapestre, úgyhogy már nem fogok főzni, mert magamnak tök felesleges, és amúgy is maradt még ebéd, paradicsomleves és pörkölt, és arra gondoltam, hogy a pörköltöt megcsinálom ebbe a vajas kiflibe, ilyen jó kis pörköltös kifliszerűség. Most reggel meg szerintem megeszem ezt a hotdogot, amit Vivike hagyott, úgyhogy ennyi, jövök vissza majd az ebéddel, és hát ebben a részben budapesti ételeket fogtok látni. Az, hogy hova megyünk enni, meg miket, azt nem tudom, mert majd ahogy adja a kirándulás, illetve ami közel lesz, úgyhogy ha van kedvetek, ezután a hosszú bevezető után, akkor tartsatok velem. És képzeljétek el, még 7:30 sincs, úgyhogy most elég korán reggelizek, ugyanis 5:30-kor keltem. Leültem videót vágni, ami folyamatban van, nem tudom, kipihentem magam, úgyhogy ilyen újult erővel vágunk bele ebbe a Miket ettem részbe. Na, ennyi paradicsomleves maradt, ezt most megeszem, és jövök vissza a másodikkal. Na hát, a mai ebédem, látjátok, még van egy millió pörkölt, ezt megmelegítettem, egy vajas kiflit vettem 120 forintért a pékségben, elvágtam, belement a pörkölt, megy rá Lidl édesuborka, és ennyi, úgyhogy szerintem kóstoljuk is meg. Na, itt is vagyok a kóstival. Na, nézzük. A sós pörkölt, édes kiflivel. De jó. És a külföldiek is imádják. Szoktam nézni ilyen videókat, nem csak a lángost, hanem ezt a kombót is, isteni. Szuper! Hát sziasztok, finomnak finom volt ez a pörköltös édes kifli, de nem laktatott, úgyhogy délután még ettem egy ilyen kis mini májkrémes szendvicset uzsonnaként. Estére pedig hoztam a pékségből pizzát, én egy ilyen zöldséges tarjásat ettem, aztán másnap reggel elérkezett az utazásunk napja Budapestre, egy ilyen pizzát elfeleztünk, de megmondom őszintén, abszolút nem volt jó ízű, úgyhogy kidobtuk. Ugye előző nap vettem, a hűtőben volt, de nem ízlett, úgyhogy délután 1:30 körül ebédeltünk a West Endben található Simons Burgerben, amit láttatok is a vlogban ezeket a kajákat. Figyeljetek, nem dobtam tőle hátas, szerintem nagy körül lett a hype, én ettől sokkal finomabb hamburgereket ettem már, de nem volt rossz és nagyon laktató volt. Viszont a vacsora az isteni volt, egy mexikói kis kajádában ettünk, a Papitosban, ahol ezt a kis takóstálat 1000 forintért vásároltam, amihez volt lime, ilyen szaggatott csirkehús, ropogtatni való, azaz ilyen kis nachos, és mártogatós, te választhattad ki, hogy mennyire legyen csípős, mennyire ne legyen, milyen mártogatós kérsz hozzá, és milyen fajta hússal, úgyhogy azt gondolom, hogy árérték arányban 1000 forintért tökéletes volt, és nem is fért volna belénk több. Itt pedig már a reggelim, ahol a szálláson lehetett választani. Ilyen svéd asztal volt, bármimől bármennyit, ezen a napon nem voltam túlzottan éhes, úgyhogy egy ilyen magvas kis zsömlét csináltam. Ebédre pedig a Margit-szigeten a Steak Pubban ebédeltünk. Miért itt? Mert éppen ez esett útba, és már nagyon éhesek voltunk. Ez is ilyen délután 1:30 körül lehetett. Én már szemeztem egy nagy fokhagymás sajtos tejfölös lángossal, és egy jó nagy pohár limonádét ittam hozzá. Párom szokás szerint hamburgert evett, mert az a kedvenc kajája, úgyhogy az övé is nagyon-nagyon finom volt, sőt azt mondta, hogy sokkal jobb volt, mint a Simons Burger,
fűszeresebb volt a hús, a sült krumplit abszolút ott hagytuk, egyszerűen nem bírta megenni, nem tudom miért kelt ki annyit. Este pedig újabban megint elindultunk a Papitos felé, ugyanazt tettük, amit tegnap, csak most egy tálcára rakták, mert a csaj azt hitte, hogy egyedül vagyok, mert addig párom lestoppolt egy asztalt, úgyhogy ezt tettük, nagyon-nagyon finom volt, ez pedig már a másnap reggeli, itt megmutatom nektek, hogy rengetegféle ilyen kis kencek közül lehetett választani, volt lecsó, később került ki tojásrántotta, sült virsli, voltak felvágottak, sajtok, édes és sós péksütemények, gabonapelyhek, kávé, narancslé, rostos, tea, tej, szóval tényleg minden volt. Első körben egy ilyen kis tálat ettem, vajas croissant, sült virsli, akkor raktam még hozzá sajtokat, alul volt a zöldség, tepertő, kolbász, és egy második kis tányérral egy ilyen lekváros croissant tettem, tojást és szalámit, este pedig, mivel kimaradt az ebéd és itthon voltunk, főztem egy jó nagy adag tarhonyás húst, amiből mindenki evett, kivétel Marci, mert ő ekkor még a Balatonon volt. Mindenkinek és jó reggelt kívánok, újra itthonról jelentkezem be, visszatérünk a régi kerékvágásba, este ugye már főzéssel indítottam, ahogy hazajöttünk és elrendeztük a dolgokat, az el is fogyott a tarhonyás hús. Reggeli semmi extra, még mindig ezt a májkrémet eszem szerintem már 2 hete, és nem akar elfogyni ez a csípős, zöldségekkel. És ebédre előbb úgy gondoltam, hogy veszünk valamit a Lidlben, mert úgyis menni kell vásárolni, de ma megfordítom az egészet, mert hogy főzök, ebédelünk, és utána megyünk a Lidlbe, mert itt talán kevesebbet fogunk költeni. És az utolsó kis darab darált húst vettem elő a fagyasztóból, amiből bolonyai lesz, meg valami töltött cukkini, ami patiszon. És aztán elmegyünk vásárolni. Úgyhogy ennyi, ma Marci jön haza, estére is kéne valami főtkaját készíteni, illetve holnap grillhez akarok vásárolni, holnap is nagy főzés, úgyhogy már kell menni bevásárolni. Ebben a sorozatban ez az egy értelmes kaja lesz amúgy, amit nagyon is élveztem és én csináltam. Patiszont kiváltam, és akkor raktam bele a bolonyai ragúból, raktam rá paradicsomot, naturjoghurtot, sót, borsot, befújtam olívaolajjal, és ezt beraktam az airfryerbe sülni, még ment rá előtte egy kis kapor, és ez volt a mai ebédem, itt pedig a gyerekek bolonyaia. Hát sziasztok mindenkinek, itt a Miket ettem be. Egy újabb kis kóstolással jövök. Láttátok, hogy milyen kis különleges és egyszerű ebéd készült. Hasonlít egy ilyen cipóba töltött krémleveshez, vagy ilyen hagymakrémleves cipóban, tudjátok. De hogy egyébként ez egy patiszon, és a sorsa az lett volna, hogy kirántom, de megmondom őszintén, nem volt kedvem vele bepecselni, felvagdosni, bepanírozni és kirántani, mert egyébként meg amúgy nem is szereti senki, én meg annyi rántott patiszont hol fogok megenni, úgyhogy arra gondoltam, hogy ahogy láttátok, kiváltam a belsejét, és pont ugye csináltam a gyerekeknek bolonyait, abból beleraktam 3 evőkanállal, majd ment rá ugye paradicsom, naturjoghurt és sóbors, a végén pedig még kapor, és minimális olívaolajjal meglocsoltam, és beraktam az airfryerbe sülni egy ilyen brokkoli programon, de az kevésnek bizonyult, úgyhogy 200 fokon sütöttem 20 percig. Ehhez nincs köret, ezt így önmagában fogom megenni, úgy ahogy van, úgyhogy szerintem kóstoljuk is meg, mert ez egy ilyen különlegesebb, csináltam már régebben, de mostanában nem volt. Hasonlít a muszakára, ugye az a török, azt hiszem török étel, a töltött tök. Azt egyszer a szomszédunk csinált, amikor még nagyon kicsik voltunk, és küldött, és isteni volt, úgyhogy szeretem az ilyen zöldségeket, amik meg vannak töltve. Hú, nagyon-nagyon jól néz ki, úgyhogy szerintem kóstoljuk is meg. Na hát akkor kóstoljunk, mert iszonyatosan éhes vagyok. Ugye egy picit előfőztem a patiszont, hogy biztosan ne legyen kemény. Bocsánat, a szék nyikolgat. De jó. Isteni. Annyira könnyű lesz, hogy nagyon-nagyon finom. Aki szereti,
Szerintem az ilyen rakott ételeket annak ez is ízleni fog. De ez nagyon-nagyon kis könnyű, úgyhogy sok hús nincs benne, de így bőven elég lesz ebédre. Van még egy kis jutúróm, de nem akartam erre előni, majd valamelyik nap még valamiben kitalálom. És én imádom ezt a sült paradicsomot is, ahogy rásült a tejföl és a kapor. Na nézzük. Szuper, nagyon ízlik. Jó meleg. Készítsétek el, mert nem drága étel, egészséges. Szerintem gyorsan meg is van, és egyszerű. Na, mai napra egy kis Lidl-ös nutellás minifánk. Na sziasztok! Ugyanaz a nap van, amikor a fánkot ettem. 1 óra vagy másfél telt el. Kész a girosz. Marci nem soká jön haza. 7 órás vonatút. Zánkáról ennyi a vonatút Debrecenben. Párom elment érte. Elvileg 1 óra múlva itt vannak. Úgyhogy csináltam neki giroszt, illetve hát magunknak is. Öntettel zöldségekkel, mert tuti, hogy éhes lesz, úgyhogy majd jövök vissza a vacsival. A balatoni élménybeszámoló után Marcikáik már vacsoráztak, úgyhogy már azt láthatjátok, hogy ami maradt, mi még abból ettünk, úgyhogy nagyon-nagyon finom volt a gyrosz, és csináltam hozzá szokásos street kitchen-ös 1000 sziget öntötet, mert ezt imádják a gyerekek. Régen le kellett szűrni, mert érezték az uborkadarabot, de most már nem kínlódok vele, így is megeszik, megszokták. Úgyhogy tényleg egyre, ahogy nőnek, egyre kevésbé válogatnak, én azt látom, és hát ezt megimádják. Marcinak ez az a kaja, amit minden nap meg tudna enni, úgyhogy ebben a részben sok giroszt is fogtok látni, mert lesz olyan, amit rendeltünk, és nem én készítettem. Ez pedig a reggelim, semmi extra, egy kis sonka, egy kis maradék kifli, úgy látom, hogy sajt, és egy kis zöldség. Sziasztok, szombat van, mondom mi a mai menü. Leves, fokhagymakrémleves, mind a négyünk azt teszik majd. A második a gyerekeknek tegnapról még van bolonyai. Nekünk fogok készíteni egy kis rántott csirkeszárnyat. Készült hozzá rizibizi és egy bazsalikomos ilyen ecetes salát, ami a hűtőben van, úgyhogy jövök vissza a tálalással, délutána pedig vettem egy kis krémest a Lidl-ben, úgyhogy szerintem azt fogjuk megenni, este pedig grillezni fogunk, cukkinit, grillkolbászt, pácolt csirke mellett, úgyhogy ma elég tartalmas kaják lesznek. Akkor itt lesz majd a csirkeszány, amit ki fogok rántani, a gyerekeknek pedig még volt bolonyai, úgyhogy ők azt tettek, mi pedig a rántott csirkeszányhoz rizibizit tettünk, és ilyen bazsalikomos paradicsom salátát. És egy új macskával bővült a családunk, akit mi Rudinak neveztünk el, nincs kietesse, és mindig ide járt enni, úgyhogy úgymond így befogadtuk, ide szoktattuk magunkhoz. Senki nem keresi, úgyhogy nálunk pedig még elfér egy bőven. Este grillezni fogunk, ezt a grillkolbászt fogjuk megsütni, illetve előre bepácolt csirkemelfilét, és Zsuzsa ajánlására a cukkinit most keresztbe vágtam, mert ugye eddig mindig karikába volt, és így is nagyon finom volt, sőt helytakarékos, mert jobban elfért azon egy nagy cukkini, és egyszerre tudott sülni a húsokkal, úgyhogy nagyon-nagyon finom volt a grill. Miben szoktunk enni? Rengeteg a szúnyog, nem írtják, tehát tiszta vakarózás van este 6-tól. Itt pedig csokoládé, a jó illatokra előjöttek a macskák, úgyhogy mindig bent szoktunk enni, mert egyszerűen a szúnyogoktól lehetetlenség kint vacsorázni, és megmondom őszintén, talán bent egy picit hűvösebb is volt már akkor, úgyhogy jobban esik a hűvösebb. Hát, most már azért 30 fokok vannak itt is bent, de azért értitek, jobban esik. Készítettem hozzá most egy caciki salátát, a gyerekeknek raktam ki olajbogyót és uborkát, mert ők nem szeretik ezt a tejfölös uborka salátát, és akkor ezt tettük jó kis hideg szőrpikével, vagy limonádéval, úgyhogy nagyon-nagyon finom volt.
Másnap reggel a gyerekek kérdezték, anya, van még bolonyai? Mondom, igen, ők akkor azt tennének reggelire, úgyhogy ez volt a reggeliük, én pedig egy ilyen fél kiflit ettem, aztán elindultunk Szilu mamáékhoz. A vidéki sanszon. Ez kicsoda? Hát ez olyan múlja, Vivike, nézd már. Igen, tudom, már olyan cuki. Én már láttam. Lucus! Luca! Ki az én kedvencem? Meg az én kedvencem. Jöttünk ide Szilvi mamához, medencézünk, és itt fogunk ma ebédelni, úgyhogy a fiúknak még marad dél, ugye Szívem? Úgyhogy ma itt töltjük a napunkat, és medencézünk idén először, most már ránk fér, mert július 7-e van, a miénk még nincs felállítva. Ugye még nyaraltunk, nem voltunk itthon, egyértelmű. Ebédre olyan húsleves volt, ami velős csontból készült, és anya főzött bele egy kis csigatésztát, illetve zöldségeket, a második pedig töltött káposzta volt patakiban. Patakiban. Olyan jó volt újra egy kicsit együtt lenni, és enni, és medencézni, és tényleg az egész napot így együtt tölteni. Desszertként én vittem a Lidlben kapható krémest, ami nagyon ízlett mindenkinek, illetve anya készített egy ilyen pudingos, kekszes süteményt. És nekem az elég csak. Anya, ezt visszaveszed mondani? Nem, mert nekem csak az elég. Ja. Ez a Lidis. Hát most kíváncsi vagyok, hogy milyen. Eközben délben is grilltettek, illetve rántott csirkét, de még estére is maradt bőven, úgyhogy azt vacsoráztunk. Ez pedig már a reggelim, dübbencs, anyaféle, de most ez ilyen péksütiben elkészítve, egy jó kis limonádé, valami nem limonádé, hanem szörp. Most látom, hogy ez rózsaszín, és innentől kezdve megszűnik a hétköznapi főzés. Méghozzá azért, mert járatom 3 hétig hétköznap a suli menzát, úgyhogy nem kell főzni a melegben. Suli menzás ételek kóstolását abban a részben láthatjátok, ez pedig az uzsonnam, amit nem tudok kimondani, zsíros kenyér uborkával, estére viszont már csak egy kis salátát tettem és egy darab összenyomit. Reggelire hideg mána, szörp és anya dübbencs, amiből egy csomó van, csak beraktam a fagyasztóba, úgyhogy mondom, ez most nem ilyen rút formában van, hanem péksüti formában, és ismét suli menzás ebéd. Sziasztok, itt a Miket ettemben, közben suli menzát is forgatok, szóval a hét úgy alakul, hogy ami jut nekem a suli menzából, az az enyém, úgyhogy mutatom már, ami jutott ebédre. Ettem egy tányér levest, de még megmaradt ennyi, úgyhogy ezt mindenképpen meg fogom enni. Marci, ő itt hagyta a krumplit, meg egy minimális húst, úgyhogy krumplit fogok enni koviuvival, és tegnapról maradt még 2 féle kaja, borsófőzelék és leves, ezt most senki nem eszi, úgyhogy maradok ennél és a krumplinál. Kintről jelentkezek be, sziasztok! Medencét állítottunk, és még állítunk is, mert megy bele a víz, 6:30, Vivike a barátnőjénél medencézik, ömlik rólam a víz, úgyhogy most mozgattam ugye a lábakat is, meg minden 2:30 óta csinálom, úgyhogy ma a vacsora az elmarad. Megyek ide a helyi bistróba, és akkor lesz gyrosz, hamburger, nekem pedig pizza, úgyhogy 7:30-ra kértem a kaját, most gyorsan lezuhanyzok, és megmutatom nektek az új macskát. És egy kis bodzás, természetesen alkoholmentes sört kortyolok. Na, hol vagy, Rudi? Na, gyere csak! Az új macskánk. Hello! Hello, Rudi! Hello! Nem bántalak. Egy hete itt teszik nálunk, úgyhogy ideje volt felengedni a medencét. Hát ez gyönyörű. 3 szokásos hamburgert evett, a gyerekek egy girosztálat, én pedig ezt a pizzát választottam. Azért választottam a pizzát, mert nagyon régen ettem már olyat, amit nem én készítettem, és imádom ennek a fiúnak a pizzáját, aki egyébként itt lakik a faluban, úgyhogy ajánlom a helyet, hogyha tudjátok, hogy hol lakom. Isteni hát, finom. Mindenkinek jó reggelt, 1000 éve nem jelentkeztem már be. A reggelim tegnapról maradt egy jó nagy pizzaszelet, meg még egy kis vég, mert az van, hogy gondoltam én, hogy egyedül megeszem, de 2, már majdnem a 3. szelet végénél jártam, amikor azt éreztem, hogy teli van a hasom. Sajnos ez egy ilyen probléma nálam, hogyha pizzát teszek, akkor elkezd fájni a hasam, meg ha paradicsomot. Úgyhogy valószínűleg köze van annak a régi felmérésnek, ami volt, az a hisztamin érzékenység van nálam.
és egy idő után így betelítődik a gyomrom, úgyhogy ezért nem tudtam megenni egy nápolyi pizzát, pedig extra vékony. Helyzet, Vivikének még 8 nap van hátra az oviból, oviba vittem, Marci itthon van, eszi a maradék giroszt, mert maradt még egy kicsi, a héten hál' Istennek végigjár a sulimenza, hál' Istennek 37 fok nem kell főzni, így is nagyon meleg van, 29 fok van a nappaliban, úgyhogy ma pedig ilyen, majd látjátok, ilyen egyszerűen uborkás, tarhonyás húslest, meg zöld bableves, tegnapról nem maradt semmi, ami volt régi kaja kiborítottam, ami volt gyümölcsleves megettem, úgyhogy majd jövök vissza a sulimenzás ebédre. Amit nem tudom ti, hogy láttok, mert vagy amiket ettemet látjátok hamarabb, vagy a sulimenzát, de a kóstolás mindig csak a sulimenzásban lesz, úgyhogy ez a mai reggelim, pizza napolitana, úgyhogy jó étvágyat! Ja, és mi volt ezen rajta? Koktélparadicsom, multiparadicsom szósz, mozzarella, rukkola, érlelt sonka, parmezán, tökéletes kombó. És akkor itt lenne az aznapi leves sulimenzás. Szóval a mai ebéd az menzás bableves. A mai második pedig sulimenzás és uborka saláta tarhonyás hússal. 2 részre szedtem ezt a sorozatot, ott lesz a kóstolás, érdemes lesz majd a sulimenzás részeket is nézni. Délutáni nasim, ez a mogyi hagymás tejfölös és egy jó nagy pohár limonádé. Este vacsorára tortillalapokban fogok belerakni fokhagymás tejfölt, felvágottat, uborkát, sajtot, majd így összesütöm. Isteni könnyű és isteni finom volt, és ebben a melegben pont elég is volt. Sziasztok mindenkinek, és jó reggelt kívánok! Nagyon-nagyon korán van még, 3-4 nem látom, de annyi van. 6 órakor keltünk, mert ma avi is van, a másik, hogy én most meg fogok reggelizni, ugyanis időponton van egy ilyen kisebb, ilyen kis szépítési dolgon itt az arcom, majd megmutatom nektek, de szerintem észre fogjátok venni, hogyha hazajöttem, úgyhogy 8-ra van időpontom, úgyhogy most megreggelizek. A reggelin pedig tegnapi ilyen tortillás dolog, most újra sütve, mert most ezt gondoltam mára. És ebéd pedig természetesen ma is sulimenza jár, ma egyébként tárkonyos ragúleves lesz és túrós, téles, valami ilyesmi, úgyhogy ilyen kis könnyű kaja. De van még nekem zöld bableves, úgyhogy ma se fogunk ilyen halni. Tegnap este csináltam még egy limonádét lime-mal, mentalevél már most nincs benne, majd mindjárt rakok, este lefekvés előtt, hogy reggel jó hideg legyen. Sziasztok, itt a miket ettem be. Nagyon kicsi, tárkonyos csirkeragúleves maradt a sulimenzáról. Kb. Egy evőkanal, azt megettem, viszont tegnapról megmaradt még a zöld bableves, ami sárga. Úgyhogy ezt megeszem, jó kis hideg, és mutatom, mi lesz a második. Zöld bableves után sulimenzán kaptunk még, ugye ez egy felnőtt adag, Marci nem eszi, én pedig egy ilyen túrosbéres meg fogok enni, úgyhogy ennyi a mai ebéd, úgyhogy jövök vissza a vacsiba. Amióta feltöltöttük a medencét, egész délután abban vagyunk, úgyhogy már siettem ki, mert tudtam, hogy éhesek lesznek, gyorsan összedobtam egy kis lepcsánkát, amit kint reszeltem le, amíg néztem őket, és bent megsütöttem, és ezt tették tejföllel, sajttal. Annyira jól sikerült, hogy nekünk már igazából nem is nagyon maradt, úgyhogy csináltam még meleg szendvicset, amit a párom evett, én pedig maradtam a lepcsánkánál. Reggelire pedig egy ilyen tortillás összenyomit készítettem most ketchupos alappal. Na, itt van a barátnőm kislány, és csak megmutatom nektek, hozott egy kis ilyen, hát ilyen madárláttát Spanyolországból. Kaptunk egy ilyen maggis pasta oriental pollo, ilyen paradicsomos tésztát, aztán tudjátok, ez olyan, mint a Roberto kenyér. Pan del mode, pao de forma blanco. Jó, van, vicceltem. Biztos nem így kell kimondani, az ilyen édes kenyér lesz, és helyi narancsot, úgyhogy csak gondoltam, megmutatom, mert ezért ez egy kis érdekesség itt most. Na hát én le is teszteltem, délután 2 ilyen szendvicset ettem meg uzsonnaként, és finom volt. Volt egy bevásárlás, de hát nem vettem föl, úgyhogy csak gyorsan megmutatom a gyümölcs, illetve a zöldség szekciót. A nagy melegre való tekintettel most nem vettem föl vásárlós videót, mert folyik rólam a víz, úgyhogy ennyi.
Mire leültem enni, már csak ennyit tudtam dokumentálni, 3 ilyen girosztálat hoztam itt a faluból, medencézés után ettük, és nagyon jól esett, mert éhesek voltunk, a reggelin pedig egy virsli volt limonádéval, meg kenyérrel, ketchuppal és mustárral. Sziasztok! Szombat van, 13-a, beköszöntött a brutális meleg. Én már reggel elmentem a boltba venni egy csomó ilyen mentes ízes sört, úgyhogy azokat iszogattuk, meg kint főzünk ma. Párom főzi ma a paprikás csirkőcombokot. Mindent előkészítettem neki, én csak egy kis tésztát főztem bent, illetve uborka salátát. Úgyhogy jövök vissza az ebédfotókkal, délután medencézünk, mert most már jó meleg a víz, 30 fokos volt tegnap, pedig csak 3 napja lett felengedve, és este pedig barátnőm hazajött Spanyolországból, úgyhogy tartunk egy ilyen csajos bulit, csajos kisgyerekes, hát nem tudom, hogy a férjek jönnek-e, az enyém nem jön, úgyhogy lesz behűtve szangria, vodka, vettem rostosokat, vettem rákcsát, és elvileg főzni fogunk paprikás krumplit bográcsba, úgyhogy ma ilyen dupla bográcsozós nap. Úgyhogy tartsatok velem ma is, és akkor hozom majd a fotókat. Ami kedvencem ebben a nagy melegben, az a limonádé. Ez ma már a második ilyen üveg. Egy nap szerintem, hát egy ilyen 4 üveggel szoktunk meginni, a gyerekek is nagyon szeretik. Párom vett 1 kiló citromot, úgyhogy mindig csinálok frissen mentával, és imádjuk behűtve, úgyhogy ettől jobb szomjoltó szerintem nincs is. Úgyhogy az ebédet már bent fogyasztottuk el, paprikás csirkecomb, és direkt úgy készült, hogy 2 napra elég legyen, mert hogy a fene se fog főzni vasárnap, főleg ilyen melegben, és befűteni a lakást. Leves most elmaradt, de bőven elég is volt, spagettivel ettük, illetve uborka salátával. Sziasztok! Egész délután medencéztünk, este 6 óra van, és ketten Vivikével indulunk a nagy évszázad bulijára, ide 200 méterre, úgyhogy ott fogunk ma vacsorázni. Meleg van, mint a dög. Anya, szerinted úgy vagy szebb, ha nagy volt, vagy ha most ez van? Hát, ez szebb most. amíg főtt a paprikás krumpli, kezdésnek 1-1 pohár szangriát ittunk, amit barátnőm hozott Spanyolországból, és akkor kész lett a paprikás krumpli, én nem ettem túlságosan nagy adagot, visszaszedettem vele, mondom, tehát ebbe a melegben, na nem. Ez pedig már a másnap a reggeli kimaradt, ebéd sült krumpli, ketchup, majonéz, délután én ezt ettem, egy ilyen joghurtos alapú szendvics uborkával, paradicsommal, zöld fűszerekkel, citrommal ráfacsarva és olívaolajjal, úgyhogy ma nem volt kedvem a paprikás csirkéhez, úgyhogy ez nagyon-nagyon finom volt, és délután még bevágtam 2, hát majdnem egy egész csomag chipset, 2 részletben, ahogy láthatjátok, ketchuppal és limonádéval. Szóval az van, hogy buli után én nekem általában nem jó van a gyomrom, és csak az ilyen sósakat kívánom, úgyhogy ezért volt ilyen össze-vissza kajálásom ma. Estére pedig csináltam ilyen grillvirslit az airfryba, beleraktam maradék tortilla alapba és feltekertem. Volt hozzá egy kis natúrjoghurtos saláta és almasör, kört almasör. Azt el is felejtettem nektek mondani, hogy a buliba éjfélig voltunk, úgyhogy másnap nagyon-nagyon álmos voltam. Hát sziasztok mindenkinek, nagyon-nagyon korán van, ma hétfő van, és ma nem fogok videózni, ugyanis ma a fürdőben fogunk ebédelni, és ott leszünk egész nap, és ilyenkor én telefont nem szoktam vinni, meg nem is szoktam használni, úgyhogy a terv az, hogy majd eszünk, amit kívánunk, gyrosz, hamburger, lángos, fagylalt és stb. 4-en megyünk, én, anyukám, Vivike, Marci, 4:80, fél 9-kor megpróbálunk elindulni. Ja, annyi, hogy anya még hoz valami rántott húsos szendvicset, kovászos uborkával, hogyha esetleg még azt is meg akarjuk enni, megesszük, viszünk behűtött üdítőket, vizeket. És igen, még mindig van 2 döbbencs, a fagyasztóból szedtem ki, gyerekek is reggeliznek, Vivike nutellas kenyeret, Marci pirítóst, nem nagyon éhesek, úgyhogy irány a fürdő. Hú, sziasztok, kicsit megviselted, másnap van. Voltunk a fürdőbe, és gondoltam, hogy bejelentkezek, csak elmondom már, hogy miket ettünk, még ha nem is tudtam lefotózni. Szóval nagyon-nagyon jól éreztük magunkat a fürdőbe, azt hozzá kell tennem, hogy hát nem gyengén leégtem, mert ugye mondom bekenni, minek azt nekem,
Úgyhogy a fejem is iszonyat piros, ma itthon vagyunk, és jár a sulimez, úgyhogy főzni nem fogok, de azt majd a következő részben láthatjátok. Anyukám hozott rántott húsos szendvicset, paradicsomot, meg koviubit, azt már 10:30-kor ettünk belőle. Így későbbre tolódott az ebéd, úgyhogy délelőtt még a gyerekek ettek egy ice and go-t, ebédre meg viszonylag későn, 2-2:30 körül ebédeltünk, ott volt ez a Zeus gyrosz, egy nagy gyrosztál, egy gyerekkel, tehát 2 gyrosztál 4 emberre, bőven elég volt, de elfogyott, hál' Istennek. Aztán a gyerekek és mi is ettünk egy gömb fagyit, 600 forint volt egy gömb, amúgy sajtos tejfölös lágos 2000 forint, a gyrosztál 3008, szóval abszolút pesti árak vannak itt is, úgyhogy csak nyilván más fizetés, illetve még amit ettünk, az ennyi volt. Tehát én nem is vacsoráztam már, mert én jól laktam. A gyerekek még hazafele menet este Vivike egy hotdogot és egy jégkását, Marci pedig egy óriás kakaós palacsintát. Reggel 9-kor mentünk, és 3-8-kor jöttünk ki, tehát 8-kor zár a fürdő, tehát zárásig voltunk. Baromira elfáradtunk, sokat költöttünk, de nagyon szuper volt, találkoztam 3 ismerősömmel is, úgyhogy, és itt képzeljétek el, még el szeretném mondani, hogy találkoztam Emilékkel, nem tudom, hogy nézitek-e őket, nem messze laknak tőlünk, derecskeriek, és ugye, hát észrevettük Emilt. Ezek egy kicsit olyan furcsa, mert általában engem szoktak észrevenni, és hozzám jönnek, de most előállt a másik oldal, hogyha én észreveszek valami influencert, akkor hogy reagálok, és hát annyira betói voltam, de nagy nehezen rászántam magam, és oda mentünk hozzájuk, én is, meg anyu is, és vele beszélgettünk, Emil, illetve a feleségével, és végtelenül kedvesek és aranyosak voltak, úgyhogy aztán előkerült egy ilyen kis szakmai beszélgetés is, úgyhogy nagyon-nagyon örülök neki, hogy velük is összefutottunk tényleg. Én nem régóta nézem a videóit, illetve nem mindet szoktam, csak így beletekergetek, de aranyosak, meg hát itt laknak nem messze, úgyhogy egy helybéliek vagyunk, úgyhogy ennyi lett volna már ez a rész. Találkozunk a következő részben, és ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni a csatornámra. Sziasztok!